Hallo Attila, hoş geldin. Görüşürüz abi. Attila Zalai. Ez úgy nagyon nem volt benne a pakliba, mert ő gyermekként, tehát olyan közösségben volt már óvodától kezdve, hogy sokkal tehetségesebb, ügyesebb gyerekek között volt. Nem volt különösebben kiemelkedő tehetség. Tehát nem volt ő az átlagtól ügyesebb vagy gyorsabb. Nem titok, hogy én nem voltam egy ügyes kisgyerek, nem volt jó se a mozgáskoordinációm, se a labdával, tehát a labdás ügyességem. Viszont rengeteget segített az, hogy apával nagyon sokat dolgoztunk külön. Ő felépítette az én mozgáskoordinációmat, illetve nem szégyen azt mondanám, hogy tőle tanultam mindent. Ami megvolt benne, hogy állandóan menni akart, gyakorolni akart, rugdosni akart. Hazajöttünk a suliból, evett, 10 perc nem telt el már kint volt az udvaron, rugdosta a labdát. Gyere apa, védjél, csak állj be a kapuba. Elfáradt, fél óra, mentünk tovább. Abban az időben, így a kezdetekkor, szinte csak a rácok, a haverok miatt is kezdte ezt a focit. Láttam rajta, hogy egyre ügyesebb, egyre jobban odafigyel, soha nem adja föl. És ahogy lépegette meg a lépcsőfokokat, egyre többet kezdtem vele tudatosabban foglalkozni. Leigazolták Vácra, 2 évvel idősebb korosztályban is megállta a helyét. Akkor ott már egy kicsit lehetett érezni, hogy van benne valami. Ismerősök hívtak föl a Vasastól, hogy hát látták őt játszani, voltak ezek a bozsiktornák, és akkor szerették volna őt megnézni. Gyors volt, ballábas, megtetszett nekik. Ő benne szerintem már akkor ez körvonalazódott, hogy a foci neki mit jelent, mit fog jelenteni az életébe, hogy ő ezt akarná csinálni. Mindig mondtam neki, hogy Ati, engem nem érdekel, hogy hova igazolsz, milyen játékos leszel, csak boldog legyél. Tehát, ha ő focizhatott, akkor minden rendben volt a világban. Igazából a legnagyobb boldogságot és a legnagyobb örömet okozza nekem nap mint nap. Tényleg az érzés, hogy minden nap pályára léphetek, és azt csinálom, amit szeretek, és amiről álmodtam egész kiskoromban, az egyszerűen varázslatos. 14 évesen, 13-14 évesen igazoltam ki ugye Bécsbe, a Rapid Wienhez, a Vasas Akadémiáról. Nehéz döntés volt a családom számára, sokat beszélgettünk édesanyámmal, édesapámmal, mit lehetne tenni, hogy lehetne ez a legjobb. Egy hetes próbajátékon vettem részt először, amin aztán megfeleltem. Én azt láttam, hogy ez így az oldala nagyon jó. A család úgymond Sopronba költözött, az első évemben nem vettek fel a kollégiumba, ezért költöztünk Sopronba, és aztán ott kezdtem el a gimnáziumot 0. németen. Minden nap ugye suli után vonattal jártunk ki Bécsbe, és ugye utána, edzés után este vissza, tehát nagyon későn értünk haza. A családom is hatalmas áldozatokat hozott azért, hogy ez nekem sikerüljön. Édesanyám nagyon sokáig 2 munkahelyen dolgozott. Az, hogy a család szétesett természetesen, meg ennyi utazás, meg ennyi küszködés, hosszú távon jó, ott benne élni a hétköznapokban nem volt annyira jó. Egyik napról a másikra kikerült Bécsbe, és ott hagytuk
Folyamatosan aggódtunk, hogy merre van, éppen mit csinál, minden rendben van. És nagyon sokszor, hogy előfordult, hogy felért a kollégiumba edzés után, és írt vagy hívott minket, hogy már vacsora sincs, és akkor ezt így szülőként megélni, hogy ott van a gyermek messze, és éhes, és még vacsorát se kapott, mert már elfogyott a kollégiumban a vacsora, és nem tudtam neki segíteni, azok nagyon nehéz időszakok voltak. Igyekeztem már akkor azokat az edzéseket és mérkőzés részleteket fölvenni, amit fontosnak tartottam. Mindig be volt készítve étel, ital, vitaminok, ugye az autóba, takaró, ki lett szerelve a kesztyűtartó, hátrébb lett szereltetve, Suzukiról beszélünk az ülés, tehát nem egy nagy Mercedesről beszélünk, hogy Ati elférjen, már akkor is ugye jó hosszú gyerek volt. Tartottunk egy ilyen rögtönzött szakmai beszélgetést hazafelé, hogy mi volt, amit ő érzett, hogy jól tette, jól csinálta, jó megmozdulás, stb. A rosszat mindig töröltük, és akkor a jóba kapaszkodtunk mindig bele. Imádta ezeket a videókat nézni. 5,5 évet töltöttem Ausztriában, nagyon hosszú időszakot. Viszont azt éreztem, hogy itt még nem terveznek velem olyan komolyan, hogy én itt stabil első csapatnak a kerettagja lehetek. Megkeresett minket a Mezőkövesd. Mi legyen, hogy legyen, menjünk, vállaljuk be. Megint egy előrefelé vezető út a lépcsőn fölfelé, a cél felé. Ami nem tudjuk hol van, vannak elképzeléseink, de ugye menni tovább. Nagyon sokan negatívumként könyvelték el, illetve visszalépésnek könyvelték el. Az én fejemben viszont ez egy szükséges lépés volt, és sose volt az a fejemben, hogy ez most visszalépés számomra. És természetesen tudtam azt, hogy igenis bennem megvolt az a motiváció és az a küzdeni akarás, hogyha jól teljesítek, akkor ismét lesz majd lehetőségem külföldre igazolni. Gyerekként mindig is nagy álmom volt, hogy édesapám nyomdokaiba léphessek, és én is egyszer a magyar válogatott címeres mezt felhúzhassam, és hogy szerepelhessek a nemzeti csapatban. Emlékszem rá, mikor először a válogatottal pályára lépett, meg azt is, mikor megkapta a hírt, konkrétan Cipruson bent ültünk, szerintem éppen ebédeltünk, és akkor jött neki a meghívó, hogy bekerült a keretbe, hát konkrétan, ha egyedül lett volna, akkor azt mondta, hogy elsírja magát, annyira örült neki. Nem tudnám szavakba önteni azt, hogy mekkora boldogság és mekkora öröm fogott el. Egyszerre izzadtam, libabőrös lettem, és levert a víz. Tényleg látni, hogy konkrétan egész életében ezért dolgozott, és hogy ez ilyen, hát végül is hamar, mert még fiatal, bejött az életébe, hát hatalmas büszkeséggel töltött el. Hál' Istennek Uruguay ellen be is mutatkozhattam a nemzeti csapatban egy különleges mérkőzésen, hiszen a Puskás arénában az volt a stadionavató meccs. Teltház, stadion megnyitó, egyszerűen egy ilyen csapat ellen tényleg ott, nem is mondom a játékosokat, szerintem mindenki tudja, hogy azért egy Uruguayban milyen játékosok vannak, meg voltak akkor ott a megnyitón. Hát az egy olyan felemelő érzés. Akkor azt éreztem, hogy tényleg megérte minden. Tehát hihetetlen volt. És hát onnantól jött egy igazán óriás klubnak a megkeresése. Biotech USA. The feeling of success. További inspirációkért kövess minket Facebookon és Instagramon, iratkozz fel YouTube csatornánkra és látogass meg a weboldalunkat.